Június 11-én Forsner Rudolf a Körös Völgye Szarvas Gasztronómiája című Európai Uniós projektet lezáró könyvének bemutatására került sor az Árpád szálló dísztermében. Június 26-án tartotta a civil szervezet az évi rendes közgyűlését a hagyományos nyárindító kerti partival egybekötve. Mivel ebben az évben nem kerülhetett sor a Farsangi bárra, ezen az estén adták át a kitüntetéseket, a szarvasért emlékplakett bronz, ezüst és arany fokozatait, illetve a diákok emléklapjait is. A rendezvény helyszíne a Mokka Delicates étterem kerthelyisége volt. Július 1-én Lakitelekre kirándultak az egyesület tagjai, ahol egésznapos kulturális program várta őket. A Nemzeti Művelődési Intézet új épületének megtekintése és a Népfőiskola területén található 25 hektáros Hungarikum liget bejárása voltak a program főbb elemei. A baráti kör rendszeresen részt vesz a városi rendezvényeken. Július 23 és 24 között a Kárpát-medencei Nemzetiségi Napok az Aratónap dátuma volt a tavalyi évben, ahol népes csapattal képviseltette magát a szervezet. A hagyományőrző cséphadarást dr. Lipcsei Imre és Salgó István mutatták be az érdeklődőknek. Augusztus 3-án látogatást tettek a baráti kör érdeklődő tagjai a Mini Magyarország Maketparkban, majd grillparti és sörözés várta a csapatot a Galéria Grill teraszán. Augusztus 8-án a Szarvasi Vízi Színházban a Stop Band emlékzenekar sikeres koncertjén a házigazda Bődi János Szarvasváros barátainak köre elnöke volt. A koncert előtt a baráti kör tagjaival együtt vendégelte meg a nézőket. Augusztus 15-e szintén egy sikeres este volt a Szarvasi Vízi Színházban. A Szarvasi Hobó Zenekar megalakulásának 45. évfordulójának alkalmából rendezett koncerten szintén Bődi János vállalta a házigazda szerepét. Visszatérő sikeres rendezvénye a baráti körnek a nyárzáró kerti parti. Ezúttal augusztus 28-án a Körös partján az ifjúsági táborban került sor az egész napos rendezvényre, melynek szervezői Soványné Nagy Erzsébet, Fodor Marian és Bohák Péter voltak. Bődi János elnök köszöntője után Forsner Rudolf a Körös Völgye Szarvas Gasztronómiája című könyvéből választott ételt, a Csumi Ringó nevű bográcsost fogyasztotta el, a szeszélyes időjárás ellenére kilátogató közel 60 fős társaság. Ezt követően kvízjátékban mérték összetudásukat a csapatok, majd hajóra szállt a résztvevők egyik fele. A közel egy órás hajókázást követően már pattogós ritmusok fogadták a felfedezőket, Fehér László jóvoltából két diszkós szolgáltatta a zenét, melyre 22 óráig fáradhatatlanul, néha egy kicsit megpihenve, táncoltak a 60-as, 70-es, 80-as évek zenéire. Szeptemberben a Szarvasi Szilvanapok rendezvényén is részt vett a baráti kör, a hagyományoknak megfelelően önálló sátrat állított. Itt találkozhattak a szarvasi és a budapesti tagozat tagjai, ide várták a gyöngyösi baráti kör képviselőit, valamint mindazokat, akik szívesen fogadták a sátorban kínált finomságokat. Pénteken és szombaton szinte végig teltház volt, a tervezett 22 órás zárás helyett mindkét nap közel éjfélig élt a sátor. Évek óta egyik kiemelkedő programja a baráti körnek az őszi bortúra. 2021-ben szeptember 24-től 26-áig a Tokaj-hegyalja borvidékére tettek kirándulást a világörökség részeit képező településein Tokaj, Sátoraljaújhely, Sárospatak, Tarcal, Mád, Rátka és Szerencs voltak a felfedezett célpontok. Október 1-én Szarvasváros barátainak körét látta vendégül baráti találkozó, beszélgetés, üzemlátogatás keretében a világ legnagyobb vetőmagüzemében, az 1995-től Pioneer néven ismert, 2021. május 3-ától Corteva AgriScience Hungary Zrt. Október 9-én volt a 15. töltött káposzta főző és kolbászkészítő verseny, amelyen rendszeresen csapatot indít a civil szervezet. Ezúttal sikerült megnyerni a fődíjat, egy 100 kg-os hízót. A Szarvasi Arborétum ősszel a legszebb. November 8-án lehetőségük volt az érdeklődőknek egy arborétumi sétára. A vendéglátó dr. Hanyec Katalin igazgató szakvezetésével tekintették meg a baráti kör tagjai a lenyűgöző, őszi színekben pompázó Szarvasi Arborétumot.
November 12-én mártonnapi liba vacsora volt a Vadászkürt vendéglőben. A hagyományokhoz híven ebben az évben is finom vacsorát költöttek el egymás társaságában a tagok. December 1-én az Angyali reggelek az Ótemplomban sorozat egyik alkalmán a baráti kör is képviseltette magát. Bődi János, dr. Lipcseini Cifra Magdolna és Bődi Zorka mondták el ünnepi, adventi gondolataikat, verseiket. December 17-én Bődi János meghívására a Szentesi Tóth József Színház és Vigadó látta vendégül a baráti kör tagjait. A délutáni órákban Szojka Szintia Daniella művészeti vezető kalauzolásával ismerhette meg a színházat a kiránduló csapat, majd egy előadás következett a felújítás folyamatáról. A Jókai Színház esti előadását fogadás előzte meg az előadás szünetében Seregi Zoltán igazgatóval, rendezővel is találkozhatott a baráti kör csapata. December 20-án a Forsner alapból történő adományozásra került sor 7. alkalommal. 4 család kapott 50.000 forintot a Családsegítő és Gyermekjóléti Központ javaslata alapján. December 22-én mézédes karácsonyi játszóház volt a Cervinus Teátrumban, melyen a baráti kör kis csapata is részt vett, foglalkoztatva az odalátogató gyermekeket. 2022-ben csatlakozzon ön is a baráti kör csapatához, és vegyen részt programjaikon.